Az előzetes szóbeszéd alapján bizonyára kíváncsian várjátok a következő perceket. Elnézést kérünk a gyenge képminőségért, de a sötétség miatt kevés volt a fény. Akikre ráismertek a következő képsorokban, küldjétek be a nevét, irányítószám nem szükséges, és azt is írjátok meg, hogy kit alakított. Április végéig várjuk a megfejtéseket a stúdióban. Most pedig lássuk a nőnapi műsort. Tagadd meg az atyát! Nevet hallítsd el, és ha nem teszed meg, fogadj édesemmé. És én sem veszek. Kápolát, én sem jötték. Hallgassak-e, vagy szóljak-e néki? Csak neved ellenségem. Csak az. Te önmagad vagy, nem. Hadd fogjalak szabadnál! Legyen szíveskednek, és újra megkeresztelsz. Én sem veszem többé. Kápolát! Amatőr! Könnyen elfelejtjük a szöveget. Különösen a nevekkel van problémájuk. Engedjék meg, hogy egy nevet mondjak neki, és folytatódhat az előadás. Csak egy nevet. Rómeó! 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 Nem támadhat a csillámló vadjára, hanem a patakban egy szőke kisjánya. A szőke kisjánynak harcsú termesztő, így hosszú hajára, döntődik elő. Ezen a világon, te vagy én nékem minden boldogságon. Vesd ám sugaját, sükény szemeit, el ki a vízből, majd eljárj. El ki a partra, pillanatra. Csókot az ölelés, mindjárt elérkezni. Aztán most tovább sincs itt magadára, ne hogy szeretnél a lábán tessél. Kicsalta a leány édes beszédével, átfogta derekát mind a két kezével, megcsókolta száját, nem egyszer, sem százszor, ki mindeneket, azt tudja csak hányszor.
Szépen lépkedsz sarmékban, fejedelmi lány. Domború csípői. Művészi kézalkotásai. Köldököd, kerekcsészek. Megnyelvül a fűszeres bor. Alakod búzakéve, linyomokkal szegélyezve. Beszélj vagy, kedvesen, beszélj! Szép! Két gyönyörű fogsorod, mint a... A frissen írt kunyák. Az úsztatóból jön föl. Mindegyiknek van ikerpárja. Nincs közte egy János. Hájunk a ciklusok között. De hisz gyötörsz, a búdat nőni látom. Hadd tudjam, még nevet hát legalább. Iránban mit csatol? Nevem? Izóra! És a tiéd lovag? Tankréd. Tankréd? Isten veled. Előttem. És nőrényem. Eljövet. Itt. Minden változat. Ki az? Hello. Igen. Reflexel. Imádkoztál az eszmedezomon? Igen, uram. Ma még eszembe valami bűn, amelyet nem bocsánat meg az úr. Könyörög érte haladik. Mit akarsz ezzel mondani? Tedd meg, s rövid légy, majd olyan. Meg akarsz ölni? Öleg meg így tisztátalanul. Ne! Isten ments! Ha lelked nem öl. Az úr legyen irgalmas. Szívből mondom, ám, ha így beszélsz, azt hiszem nem ölsz meg mégis. Olyan rémisztő, amikor így forog a szeme. Gondolja bűneit? Bűnöm csak az, hogy szeretlek. Ez lesz a halálod. Életemben nem bántottam. Soha sem szerettem Cassiót másképpen, mint fele barátomat. Mint ahogy az ég akar. Én őt magam láttam a kezébe. Te álmok. Akkor találtam. Vallasd ő megvallotta már. Mit, uram? Az övé voltál. Hogy? Törvénytelen! Te szajha! Én előttem siratok! Kergesben inkább, ne ölj meg! Dögölj meg! Ő meg honnan? Hadd érjek reggelig! Ha húzod, egy fél órát. Döntöttem, nincs halasztás, egy idő, egy utolsó imára.